Üdvözöllek a Shakespeare daráló YouTube csatornáján. Almási Zsolt vagyok. Ez a videó hasonló lesz a 2024 első videójához, mert a vizuális tartalmon lesz a hangsúly. És a 2023 első videójához is, tavaly az első videó ugyanis arról szólt, hogy a gépi tanulás mesterséges intelligencia közbeszédben mi is és hogyan használható. Hiszen akkor ez volt a nagy szám, és mutattam is néhány képet, amit ezzel a technológiával generáltattam. 2023 a nagy nyelvi modellek és képi modellek éve volt, és ez a technológia valószínűleg velünk is fog maradni. A mostani videó is ezzel a technológiával készített prediktív, vagy más néven invokációs médiát fog használni. Manapság ezek a legpontosabb terminusok, amelyek a technológiával készített alkotásokra utalnak. Ebben a videóban azonban nem a használat mikéntjéről lesz szó, mint a tavalyiban, hanem csak a létrehozott képeket fogom megmutatni. És miközben a képeket nézegetjük, felolvasok a képekhez relevánsnak gondolt idézeteket. Mindegyik részlet, a Macbeth egy-egy gyönyörű, izgalmas, sokatmondó passzusa lesz. A képek pedig az idézett szövegeket szándékoznak vizuálisan megfogalmazni. A felolvasáshoz Kállai Géza fordítását használom. Maradj velem az intro után is! Mikor leszünk megint hárman, mennydörgős szél viharában? Ha komoly tisztább lett, csatát veszt és nyer a tett. Nem lesz még éj nap helyett, és hol a hely? A mező. Megyünk, s Macbeth odajön. Szürke macska, jövök már. Hív a varangy. Most mindjárt. Rút a jó. Rút a jó és szép a rossz. Ködmocsokba oszladoz. Ez a tiszt, az a remek katona apám, aki nem hagyta, hogy fogságba essek. Üdv neked, bátor barátom, beszéld el a királynak, hogy fort az ütközet, mielőtt idejöttél. Kétesen. Mint két kimerült úszó, ha egymásba csimpaszkodik, és épp az folytja meg, amit legjobban tud. A kegyetlen Mac Dunwald, híres lázadó, hiszen elborítja, rajta csüng a természet minden aljassága, a Hebridák felől talpasaival és lándzsásaival nyugatról támadt, s a szerencse, mintha kurvája lenne, az ő ütegére mosolygott. De hiába, mert a bátor Macbeth illik rá egy jelző, suhogó vasával, mely párállott az ölésben a vértől, fittyet hányt a szerencsének, s mint hősök közt főhős, kimetszette útját, szeme a lázadó szemébe mélyett, annyit sem mondott, befellegzett, csak felhasította a köldökétől álláig a fejét, meg a várfokára tűzte. Sosem volt még ennyire szép és rossz napom. Mennyire van ide, Forrest? Mik ezek, vad öltözetben lógó gyérruhában? Nem úgy néznek ki, mint a földlakói, és mégis rajta állnak. Éltek? Egyáltalán
ember föltehet nektek kérdéseket? Azt hiszem, értitek, amit mondok, mert mind egyszerre rücskös ujját vékony szájára nyomja. Nőknek mondanálak, de a szakállatok rám cáfol. Beszéljetek, ha tudtok. Mik vagytok? Éljen Macbeth! Üdv neked, Klámisztánja! Éljen Macbeth! Üdv neked, Kódortánja! Éljen Macbeth, a későbbi király! A siker napján találtak rám, és a legtökéletesebb bizonyítékkal rendelkezem, hogy több lakik bennük, mint amit földi lény tudhat. Amikor égtem a vágytól, hogy tovább kérdezzem őket, levegővé változtatták magukat, ebben tűntek el. Amikor ámulatba merülve álltam, egyszer csak követek érkeztek a királytól, akik Kódor tánnyaként üdvözöltek, és ezzel a címmel köszöntöttek a vészlények is, célozgatva az elkövetkezendő időre. Így: üdv király, aki leszel! Úgy gondoltam, jó, ha ezt tudatom veled, kedves kicsi társam, akivel mindig is osztoztam, ha nagy volt a siker, hiszen megfosztanálak valamitől, ami jár neked. Tudnod kell, hogy te is örülj, milyen nagy méltóságot ígértek neked. Mindezt a szívedre bízom, a viszontlátásig. Glamis vagy, és Kódor vagy, s leszel, amit ígértek. De félek, természetedben túl teng az emberi jóság langy teje, hogy rögtön cselekedj. Nagyra törsz, tudod, hogy mire vágysz, de nem kell a romlás, ami mindezzel jár. Amit akarsz, azt megszentelve kéred, tisztán játszol. Mégis rossz okból nyersz. Azt kívánod, Glamis, amit kiált, hogy így kell tenned, ha kellek neked. De félsz megtenni, és azt mondod: hagyjuk el. Gyorsan gyere, és szellememet a füledbe öntöm, s bátor nyelvemmel űzöm el, ami utadban áll a koronához, melyet úgy tűnik már fejedre tett a sors és valami természet fölötti. Reket maga a holló, aki hírül adja Duncan végzetes belépőjét kastélyom kapuján. Gyertek a sorsnak szolgáló szellemek, itt változtassatok át, ne számítson, hogy nőnek születtem. A fejem búbjától a nagy lábujjamig töltsön el a legriasztóbb kegyetlenség, legyen sűrű a vérem, zárjátok el a megbánás útjait, és ha a természet elgyengítene, ádáz vágyamat ne veszítsem el. Ne támadjon rés, szándék és cél között. Két mellemben a tej legyen erjedt epe. Ti láthatatlan gyilkoló segédek, álljatok lesben, hogy a természet rontását segítsétek. Szállj le, sűrű éj, borítsd magad a legtöményebb pokolfüstbe, hogy mohó késem ne lássa sebet ejt. S a menny ne kémleljen a sűrű takarónát, hogy azt kiáltsa: megállj, és ne tedd! Uram, meghalt a királyné. Később kellett volna, egy ilyen szó más lett volna más időben.
A holnap, és a holnap, és a holnap. Nap telik nap után, mind húzza a lábát a jegyzetelt idő utolsó szaváig. És minden tegnap a dohos halálba világított utat nekünk bolondoknak. Ne égj, csonka gyertya, az élet csupán sétáló árny, egy nyavajás színész egy órát teszi-veszi magát fönn a színpadon, és elhallgat. Egy gyagyás meséje, hang és téboly, és nem szól semmiről. Remélem tetszettek a képek, a kapcsolat a kép és a szöveg között. Ha valamelyik kép különösen is megragadott, vagy megjegyzésed, kérdésed támadna, a kommentben jelezd. Ha pedig az egész tetszett, nyomj egy lájkot, ha akarod, kövesd a csatornát, ha pedig a harangikonra is rákattintasz, értesítéseket is kapsz a csatorna újabb videóiról. Viszlát nem sokára!